van egy dal, amit előbb megtanulsz, még mielőtt a tartalmát megértenéd. Amíg pici vagy, csak hallgatod a televízióban, amikor a győztes magyar sportoló tiszteletére felkuszik a rúd csúcsára a piros-fehér-zöld nemzeti lobogónk. Vagy az iskolai és városi ünnepélyekkel, ahol tiszteletadással és meghatottan éneklik együtt a résztvevők. Aztán egy idő után magad is megpróbálod, és egyre biztosabban énekled a többiekkel. Amire az iskolában tanulsz róla, már ismered, szereted, hozzátartozik ez a dal, a magyar himnusz. Kölcsey Ferenc költeménye. Olyan vers, amelyben a költő Magyarországot és az e hazát szerető, védelmező és érte meghalni is kész magyar népet dicséri. Versében felemlegeti történelmünk dicsőséges eseményeit és véres küzdelmeit, veszteségeit. A bevezető és záró versszakokban pedig Isten hívja segítségül, hogy végre boldogságban, békében élhessen a földön a magyar. Minden népnek van nemzeti himnusza. De ilyen Istenhez szóló védelmet kérő nem akad. Ezért is nevezzük Kölcsey himnuszát a magyar nép imádságának. Kölcsey Ferenc 1823. január 22-én fejezte be a himnusz szövegének megírását. Ennek emlékére 1989 óta január 22-én ünnepeljük a Magyar Kultúra Napját. Ezen a napon különböző rendezvények emlékeztetnek bennünket évezredes hagyományainkra, gyökereinkre, múltunkra. Január 22-e jó alkalom arra, hogy felidézzük Kölcsey Ferenc alakját és a kort, melyben jelszavaink valának haza és haladás. Már a 16. századtól kezdve a korábbi templom himnuszok nyomán szerte Európában néphimnuszok, nemzeti himnuszok éneklésével jelezték összetartozásunkat az országok felé. Magyarországon még a 18. században is az Ahol vagy magyarok tündöklő csillaga és a Boldog asszony anyán kezdeti vallásos énekeket énekelték néphimnusz gyanánt. Így volt ez egészen 1823. január 22-ig, amikor Kölcsey Ferenc megírta a himnuszt, a magyar nemzet legszebb imádságát. Ez az imádság örökre biztosította a Kölcsey Ferenc halhatatlanságát. Nevét a költő beírta minden magyar szívébe. Ahogy a himnusz öröklődik nemzedékről nemzedékre, úgy öröklődik Kölcsey Ferenc neve és emlékezete. A himnusz nemzeti fohászunk, amely az egész magyarság eszméletét érzelemileg átadjáró óta imádság.
Magyarságunkat, közös hitünket, akaratunkat fejezi ki. Juhász Gyula, a himnusz. E bús imádságot dalolt a hajkam, mikor nem is tudtam, még mit dalol, csak éreztem, hogy orvan ez szavakban, ezer év búja búg a hantalol. Végeken, ha mely magányban éltem, sozos tudjász a szállt lelkem felett, a némadaszban, büszke szenvedésben, fajtám keserben megértettelek. E dal dúdoltam ott fáradt ajakkal, az éghez oly közel járt a magyar dal. Kárpátok ormán ültem egyedül, és gondolkoztam kölcsei felül, ki félszemével a jövőbe látott, szent áltosunk, te égbe látomásod. Ákár Ferenc jó 20 évvel később zenét komponált ehhez a gyönyörű költeményhez. Hogy milyen állította, alkotta meg művét, azt szavaiból tudjuk. Csend van, ülök és gondolkodom. Hát hogy is kéne ezt a himnuszt megcsinálni? Elém teszem a szöveget, olvasom, megint gondolkodok. És amint így gondolkozom, eszembe jut az első mesteremnek a szava, aki Pozsonyban tanított. Azt mondta, fiam, mikor valami szent zenét komponálsz, a harangok szava jusson először eszedbe. És ott a szoba csöndességében megzendülnek ekkora füleimben a pozsonyi harangok. Áhítat száll meg, a kezemet a zongorára teszem, és hang-hang után olvad. Egy orvosan telik belé, megvan a himnusz. Bizonság rá, hogy azok a pozsonyi harangok azóta is megszólalnak minden magyar lelkében, ha a himnuszt hallja vagy énekli. Ákár Ferenc ezt a művét benyújtotta a Nemzeti Színház pályázatára. A pályázatot ő nyerte meg, s a himnusz zenéjét 1844. július 12-én be is mutatták a Nemzeti Színházban. A megzenésített himnusz 1844. augusztus 10-én csendült fel először nyilvános ünnepségen a Bodai hajógyárban a Széchenyi gőzös vízre bocsátásakor. Hivatalos állami ünnepségen a Budai Mátyás templomban szólalt meg először 1848. augusztus 20-án. Majd Hényi Flóra, mi a haza? Minden, amit a szembe lát, itt a föld, mely kenyeret ád. E folyók tele halakkal, e szőlőhegyek falvakkal. Ez a haza. Amerre a hegylánc kéklik, merre a berek sötétlik, merre a róna kanyarul, melyre a kék ég leborul. Ez a haza. Ahol egykor őseink laktak, itt csatáztak, itt mulattak. Ahol a határt ők szabták, s örökségül ránk hagyták. Ez a haza. Ez a föld, mely drága nekünk, melyet legjobban szeretünk. Ahová bármerre járunk, mindig vissza, visszavágyunk. Ez a haza. Az ürögi falu végen szól a muzsika. Gyere, kedves kis angyalom, menjek el oda. Többre tartja a földkerekség más tájainál, és honnának minden születje, leginkább az övéinek életét vágyik megismerni. Légy ember, ez a cél, légy magyar, ez a legjobb eszköz.
Pavics Mihály, 1940. Mi minden voltál már nekem, édes hazám, de most érzem csak, hogy mi voltál igazán. Most érzem, hogy nincs hely számomra kívüled, mi börtönnek látszott, szabadság tornya lett. Most érzem, hogy sorsom, hazámnak sorsa, mint fához a levél, fúldumig kapcsolva. Mert nem madár vagyok, hanem csak fa levél, mely ha fája kidőlt, sokáig ő sem él. Samogyi Imre rendületlenül, s a másként nem, hát legbelül, hazádnak rendületlenül, s a restelet, hogy hangosan, nehogy meghallja más kívül, hát szakálladba dörmött, hogy nincs hely számodra e kívül, de aztán rendületlenül, ezt aztán rendületlenül. Ábrányi Emil, magyar nyelv, ó szép magyar nyelv, aki egyszer téged ajkára vőn, többé nem dobhat el. Hatalmas, szép nyelv, magyarnak nyelve, maradj örökké nagy és virágzó. Kísérjen áldás, amíg világ áll, s legyen megáldott az is, ki egyszer ajkára vesz majd. Elsőt rebegve, végsőt sóhajt. Hulla Szilva a fáron, most jövök a tanyáron. Kukorica derce, egyik ága lehajlott, azért rózsám elhajlott. Ejhaj, ruca, ruca, kukorica derce. Ha ő elhagy egy hétre, elhagyom én kettőre. Ejhaj, ruca, ruca, kukorica derce. Ha ő elhagy kettőre, elhagyom én örökre. Ejhaj, ruca, ruca, kukorica derce. Kis kalapom fekete, pába tollapom benne. Ejhaj, ruca, ruca, kukorica derce. Kis jól végem folyik el a kanál is, enyém leszel kis angyalom, ha fánja az anyád is. Cin, cin, cilárom, de beteg a virágom. Cin, cin, cilárom, de beteg a virágom. Minden itták a pálinkát, nem tudtak hazamenni. Kis pilicsi falu égen kocsit kellett fogadni. Cin, cin, cillárom, de beteg a virágom. Cin, cin, cillárom, de beteg a virágom. Ez az ország nevelt fel. A magyar nyelven tekintem anyanyelvemnek, mert itt születtem. Magyarország az egyetlen hely, ahol élhetem jelenem, és ahol elképzelhetem a jövőt. Nehéz a haza szeretet érzését szavakba önteni, hiszen tudom, hogy a haza nem szeret viszont. Nem ölelget meg egy nehéz nap után, és nem fogja a kezemet, mikor szükségem lenne rá. Viszont lehetőséget kínál álmaim megvalósításához, és oly erős talajt ad lábam alá, mely még egy bosszús nap után is szilárd marad. Tudom, hogy megteremt egy biztos lelki támaszt, melyből erőt meríthetek, ha úgy érzem, minden ellenem van. Mindenki máshogy fogalmazza meg, hogy mi a haza. Ez nem csak egy szó, egy hely vagy egy fogalom. A haza egy érzés, amely bárhová mész, bármit teszel, bárkivé is válsz, elkísér. Számomra magyarnak lenni dicsőséget és kötelességet jelent. Mert ez a hazám, itt születtem, és ez az egyetlen hely a világon, ahol otthon lehetek. Szeretem ennek a csöpp országnak a színességét, forró nyári napokon a Balaton hűsítő vizét, a bakony káprázatos csúcsait, a tavaszi szellő illatát, a paprikás krumplit és az alföldi csikósokat. Csodálom az őseinket, a legendáinkat, a művészeinket és hűseinket. Magyar népmeséken nőttem fel, és én is továbbadom majd őket. Magyarul beszélek, magyarul gondolkodok, magyarul szeretek és magyarul fohászkodok. Bármi is történjék, egyet tudok. Mindig magyar maradok!